Szervusztok, srácok! Itt van most, amit már megígértünk, egy Republic of Gamers alaplap, ugye a Crosshair 6-os Hero alaplapunk van, ebbe fog belemenni az 1800X-es procink. Ugye már elején láthatjuk, hogy X370-es chipset van benne, támogatja az SL és az AMD Crossfire-t, természetesen az Asus-féle Aura-Sync-et is támogatja, illetve 3D nyomtatással dizájnolhatjuk is az alaplapunkat, melyet a honlapon is megtalálhatja, az Asusnak a honlapján is megtaláltok, hogy milyen kiegészítőket lehet hozzá nyomtatni, de erről majd mindjárt bőven. Ugye itt van az alaplapunk, nagyon szép. Hát igen. Jó, hát igazság szerint ugye még egy-kettő dolgot azért érdemes róla elmondani, hogy ugye ez a matt, igazság szerint hát mégis matt fényezés meg egy-két helyen. Meg ez a lecsiszoltság, ez azért annyira fontos nekik, mert ugye, mint ahogy mondta a barátunk is, ugye, hogy Aura-Sync támogatása, ami annyit eredményez, ugye, hogy ez a logó és ez a logó is világít, és valószínűleg ezért figyeltek arra, hogy ilyen egysikú, egyszínű legyen, hogy a világítás mindenképpen megmutassa, amit akar. Ugye ide fog bekerülni az új processzorunk, ugye az 1800X-ünk, több mint valószínű. A memóriánk, ugye itt van a 4 darab DDR4-es slot, ami 3200 MHz-et szeret nagyon. Hát a két PCI slot, ugye a 3.0-ás PCI slot, ugye a videokártyának, mi fontos, és amit érdemes kiemelni, ugye a Supreme FX-nek a hangkártyáját. Na igen, erre leszünk kíváncsiak igazán, legalábbis én személy szerint, hogy ez a bizonyos hangkártya mire lesz képes, hisz nagyon sok jót lehetett mostanában hallani. Ami még érdekes ezekbe a PCI slotokba, ugye mind a kettő meg van erősítve, mind a kettő PCI 3.0 slot, illetve még ez a kettő is még, ez a két foglalat is még világít hozzá. És ugye nyilván azért ez a kettő, mivel hogy ugye, amit előbb is mondtam, már az Nvidia SL-it is, valamint a Radeon Crossfire technológiát is támogatja. Illetve ugye, amit még mondtam, a 3D nyomtatás, mint ahogy előkerült. Van olyan lehetőségetek például, hogy kinyomtattatok egy olyan elemet, amit ide alulra tudtok rakni, és rá tudtok rakni egy kis ventilátort. Ezzel pedig tudjátok hűteni az M.2-es SSD-teket, mivel hogy ugye több panasz is érkezett, főleg akár Samsung modellre is, hogy túl melegszik, és ezáltal visszafogja magát teljesítménybe. Ez nem jó? Most már ezzel se lesz problémátok ezek szerint. Így igaz. Még ami különösen érdekes szerintem kiemelni, ami igazság szerint számomra meglepett, bár mondjuk nekem az előző alaplapon is ilyen volt, külön figyeltek arra, hogy léghűtés vagy vízhűtés szeretne az illető rárakni az alaplapra. Kimondottan pumpához, a vízhűtésnek a pumpájával, külön a víznek a hőmérsékletet, konkrétan bármire képesek ezek a szenzorok, amik rajta vannak, kimondottan vízhűtéshez rátettek egy teljes szenzorpanelt, amit ha nem akarok tévedni, de itt találhattok pont a legalján. Majd is, ha kiszedtük az alaplapot, akkor többet fogtok belőle látni, azért nem merjük ennyire mozgatni, mert nem még egyedül ámulunk és nézegetjük, hogy mire is képes. Érdemes amúgy azért kiemelni, hogy most egyelőre az AM4 foglalatnak ez most a csúcs kategóriás alaplapja egyelőre, mert még nem tudjuk, hogy mi lesz később. Ezért nem hiába az Asus, ugye, ahogy a logón is, vagy a képen is látszik ugye itt, már köszönt is minket az Asus, hogy hellosztok, köszönjük, hogy minket választottatok, és hogy mi vagyunk még mindig a csúcsok. De jó, nem erről van szó, hanem arról, hogy üdvözöl minket az AM4-nél. Mert azért a doboznak a tartalma azért ennyire nem futottak ki. Ezt nézzük meg, hogy mi van az alján. Mondd el, hogy mit találtál. Én találtam egy egész érdekes dolgot. Én nem tudom, hogy pontosan ez majd mi célt fog szolgálni. De majd, hát ebből gondolom, hogy ez a QR kód, én erre leszek elsősorban kíváncsi. Maga a lényegét azt értem, de a QR kódra kíváncsi vagyok, hogy hova vezet majd minket. Hát szokásunkhoz híven, ugye az Asus mindig elraktároz nekünk egy akkora
rohadt nagy. használati utasítást. Hogy még a fejed is nagyobb nálad. Na és akkor még itt van nekem egy ilyen kábelmód, tehát itt van egy kód, amit épp kitakartam, ugye itt tudtok venni egyéb kiegészítőket 20%-kal olcsóbban. Nem mindegy. Nem. Na, én meg viszont találtam egy tök jó kis dolgot, amit én az előző alaplapomnál is szerettem. Ez nem más, mint a kábel megkülönböztetés, ráadásul dizájnosan. Ugye hozzá kell tenni, hogy az áldozszerre mindig figyelt, hogy mindenhol rog legyen. Nehogy véletlenül megfeledkezzünk, hogy mi rogot vásároltunk. A másik, ami érdekes, hogy szerintem talán megint kaptunk, vagy hát az előzőnél is kaptam, igen. Az előző rogos alaplapomnál is kaptam egy ilyen fajta matrica, jól tudom. Ez egy érdekes matrica, mert ez nem ilyen simán ilyen, az ember azt mondja, hogy akkor felrakja, és akkor ez majd, mit tudom, egy héttel később leesik, hát ez felragaszthatod, de hogy ez nem fog leesni többet, az is biztos. És ráadásul még keményített is, ahogy És igen, és keményített, szóval nem sima ilyen kis, ilyen 100 forintos, amit így veszel a kis ABC-vel. A CD-t nagyon nem akarom kivenni, mert csak köszönöm úgyis, meg úgyis netről fogunk minden driver telepíteni. Mert ahogy ismerjük, az Asus vagy beta driverrel rendelkezik, ami vagy egy 3 éves, csak ugye megfeledkeztek róla a CD-ket frissíteni, hogyha esetleg újat gyártanak. És még itt van egy Asus féle mondhatni képes lap már, hát Emlékszem, mondtam egy Nem. olyat, hogy kaptunk egy használati útmutatót, mert hát ők, úgy látom, hogy ők nagyon szeretik ezt, mert kaptunk még egy Olyan könyvet gyorsan. is, ami, hagyd ne mondjam el hány oldalas, de mindjárt megnézem. minden hogy nyelven nektek. benne van, tehát minden nyelven. Én ezt elfogadom, hogy minden nyelven benne van, de én azért héberül nem szeretném olvasgatni. Na most kérlek szépen, ebben tényleg mindent megtaláltok, azt húzzél még az BIOS update, sőt, még a kilépés menüt is megtaláljátok benne, amit én szerintem, Na. személy szerint biztos nem találnám meg. Legalábbis egy ilyen kézikönyv után biztos, hogy nem találnám meg a kiutat. Hát ez hogyan kell összeraknod, milyen kábel hova megy. Igazság szerint max egyetlen egy dolgot érdemes mindig követnetek, én is mindig azt szoktam. Van egy ilyen leírás, vagy hát nem is ilyen tervrajzszerűség, ugye megkeresem nektek gyorsan. Ez a tervrajz az igazság szerint így mutatja az egész alaplapot, sokkal lebutítva, nehogy véletlenül azért megtaláld elsőre. Ez azért van, hogy ha netalántán valamit elfelejtettetek, hogy mi hova megy. Van ilyen, mert új alaplapoknál mindig valamit változtatni kell, mert nem jó a régi elv. Legalábbis ezt már megtanultam. Itt van a processzor hűtő is, de ez annyira nem lényeges. Viszont még egyszer visszatérve szerintem ez az egyedüli egy ilyen dolog, amit ebből a user guide-ból mindig érdemes. Ez a fajta térkép, mert ebben benne van minden egyes dolog, a PCS slottól kezdve minden ilyesmi, mondjuk nem biztos, hogy elsőre azt mutatom. De ezen pont rajta van a nagy része, szóval itt látjátok a tápcsatlakozónak, hogy hova kell menni a videókártyának, csatiait és minden egyebet. Szóval, ja, Mi van még benne? Legyen még. Még van. Az igen! Még van. Azt hittem, hogy Jó, mondjuk Kifújtam. tényleg a kábelek. Ó, tényleg. Ugye a backplate, ez a Csodálatos. 3D nyomtatóhoz, meg ugye minden háztartásban van. Kaptunk egy... Hú, nézd! mi van benne? Nem gondoltam volna, hogy ilyet is kapunk mellé. A Shelly. Egy Nvidia SLI-nek a... minek hívják ezt, ilyen kábelét végül is. Az SLI bridge-et, vagy nem tudom már minek hívják ezt pontosan. Az Shelly híd. Ja, jól mondtam, én itt is van a hátoldalon, csak nem néztem meg. Ráadásul ez egy... Fejből kettő. mégiscsak menőbb. Ez meg ugye, amit mondtunk, a 3D nyomtatónak van egy ilyen bemutató, vagy hát nem bemutató, mi ez? Ilyen ROG logója, ami világít, azt hiszem, vagy nem biztos, hogy világít, de az a lényeg, hogy rá tudod rakni, és akkor sokkal jobban érzed magad rajta, hogy most már van egy ROG logó még egy rajta. Mert amúgy nincs feltüntetve 5 helyem, szóval hogyha ez kevés, akkor tudsz nyomtatni még egyet 3D nyomtatóval. Illetve még itt van egy kis kiegészítő, ez igazából, ez a kis kiegészítő arra jó, hogy az alaplapra rá tud csatlakoztatni a gépháznak az alkatrészeit, például a bekapcsolás gomb, a HDD ledet,
a reset gombot, meg egyéb ilyen szép dolgot, tehát de ez majd minden alaplaphoz meg lehet kapni, szóval ez nem újdonság. Ezek meg ugye SATA kábelek, meg... SATA 3-as, persze. Hát igazság szerint ugye szokásos szíven a Asus hát teleadni minket ilyen SATA kábelekkel, ugye a Winchestereinkkel ne legyen baj, vagy ugye minden esetben az SSD-vel. Na igen, és hát ugye ez a legnehezebb része az egész gépszerelésnek. Legalábbis számomra, én akárhányszor nekiálltam minden egyes alkalommal. Ez tartott a legtöbb ideje a gépszerelés, az pityő hozzá képest. A hátlapja, az az igazi kihívás. Azt gyakoroljátok sokat. És szerintem ez egy ledes hosszabbító LED-kábel, de ebben nem vagyok biztos. Nem, majd úgyis meglátjuk építéskor. Így igaz. És Nézzük még ez mit. Hallod? Most Nézzük persze. Várj. ezt figyeled, Ja! de a felsőt figyeld. Rogos bankkártya. Hát figyelj, most nem értelek, most annyi bajod van már. Tuningolható bankkártya, gyerekek. Amúgy Nem is gondoltam. Rá is fogom rakni. De hogyha ez az eredeti szám ez működik hozzá, és az Asusnak a kártyáját itt megkaptuk, hát figyeljetek gyerekek, engem nem érdekel. Hát vissza nem érdekel, hogy néz ki ez a matrica. Ne, én megyek a bankos kacok, hát Lejárati dátuma is van. Lejárati dátuma. 0606. 0606, ez soha nem jár le. Gyerekek, Kész, hát ez mit akarsz? Hát Csodálatos. ez rogos, hát ez tuningolható, lejárati dátummal is jár. meg kerettel is, ugye? Igazság szerint szerintem ez amúgy elég egy figyelmesség, mert szerintem ilyen sok ember nem büszkélkedhet magának csak úgy. Szóval azért egész sok minden van, de majd ezt úgy is látjátok majd a közeli felvételekben, mert itt nehéz fogni, hogy minden látszódjon. De segítek itt. De ugye lehet látni azt, hogy van ez a Do Not Disturb, szóval ez a vajatok. Ugye rakás Republic of Gamers-es logó, mint mondtam, hát az Asus nem nagyon rejtegeti ezeket a logókat. Ugye itt volt a bankkártya, na erre majd kíváncsi, hogy megpróbálom majd rá applikálni az enyémre is. Ez meg ugye a Passport, ugye útlevél tartó gondolom, vagy nem tudom minek készül, de gondolom az útlevélnek az elejére, úgymond. Hát tudják, hogy gamer vagy, ennyi. De nem tudom, szóval szerintem ez már kicsit nagyon fanatikus, de egyen fene elnézzük Nem ezt baj, az hát Asusnak, elnézzük. Legyen, figyelmesek voltak, kedvesek voltak, aranyosak voltak, de ennyi vörös és feketét rég láttam egy helyen, az biztos. De jó meg az ezüstöt. Na hát igen. Tessék. Jó, hát néha az is bekerül a repertoárba, de De jó, szerintem én amondó vagyok, hogy Ennyi ennél volt. jobban ki se lehetett volna fosztani ezt nincs a dobozt. benne. Hát az biztos, hogy tartalmas egy alaplapdoboz volt, nem lehet rá panasz. Sok mindent találtunk benne, igazság szerint a SATA kábelek az nem valami meglepő, ez minden alaplaphoz kapható, ahogy a driver CD is, de mint mondtuk, az nem túl valószínű, hogy érdemes azt annyira feltelepíteni. Hát, hogyha mondjuk nagyon Nincs rossz, internet. nagyon rossz otthon az internet, akkor nyilván elsősegélynek nagyon jó, de Mondjuk én, hogyha egy hónapot várnék, hogy letöltsem, akkor is ott várnék mondjuk, de mindegy, ez én vagyok, az más ez tudom, így hogy igaz. De igazság szerint szerintem alaplap dobozhoz képest egész korrekt. Szóval szerintem mind ához, mind az, hogy ilyen prémium hatás keltsen, szerintem egész korrektek voltak az Asus házatáján. Sziasztok!